Szia! Dóri vagyok, üdv újra itt! Arra gondoltam, miután felvettem az első videómat, hogy mi lenne, hogyha még ebben a videóban is egy picit így magamról beszélnék, hogy ki vagyok, mi vagyok, honnan jöttem, hol lakom, mit csinálok most. Úgyhogy ez a videó most erről fog szólni. Szóval, Rimán Dóra vagyok, és Hajdúbiharban nevelkedtem föl egy kisvárosban, és 20 éves voltam, amikor felköltöztem Budapestre, és azért költöztem fel Budapestre, mert ugye már az előző videóban is mondtam, hogy azt éreztem, hogy több van bennem, hogy több mindenre vagyok képes, sokkal több mindent el akarok érni az életben, és tényleg az a kisváros, ahol felnevelkedtem, mai napig imádom egyébként, nagyon kis cuki, de azt éreztem, hogy így szűk, hogy szűk az a kis hely nekem, és akkor az akkori párommal felköltöztem Budapestre, akkor voltam 20 éves, nagyon sok mindent dolgoztam, nekem egyébként nincsen diplomám, nincsen főiskolai vagy egyetemi végzettségem, nekem egy egyszerű érettségim van, ennek ellenére nagyon sok területen dolgoztam már, nagyon sok mindenben van tapasztalatom, és Budapesten laktam, amikor ez a filmezősdi megtalált, mert ugye nagyon szeretek a kamerával dolgozni, inkább a kamera előtt, tehát modellkedni, nagyon szeretem a színészetet, kaszkadőrként is dolgoztam, és amúgy nagyon vicces, mert nagyon sokan kérdezték már tőlem, hogy kaszkadőr vagy, és akkor mégis hogy lesz valaki kaszkadőr, mondjál már elő valamit. Én úgy lettem kaszkadőr, illetve úgy dolgoztam kaszkadőrként 1,5 évet, emlékszem, még gimibe jártam. Egyik reggel felkeltem, és arra gondoltam, fogalmam sincs, hogy honnan jött a gondolat, hogy lesz valaki kaszkadőr, és ez engem érdekel. Úgyhogy elkezdtem utána járni, és hát láttam, hogy hát Pesten vannak kurzusok, meg mit tudom én, de hogy így nálunk kis városkában, meg ott a környéken nincsen semmi. Hát mondom, akkor majd biztos kaszkadőr leszek. És akkor úgy alakult, hogy felköltöztem Budapestre, és ott megismerkedtem az egyik munkámból kifolyólag, megismerkedtem egy sráccal, akiről kiderült, hogy kaszkadőr. És akkor így elmentünk ebbe az irányba a beszélgetéseink során, hogy mégis ez engem érdekel, és hogy tudnál segíteni, és akkor tudott is segíteni, és abba a kaszkadőr csapatba bekerültem, ahol ő nem csak kaszkadőr, de edző is. És akkor így kezdtem el kaszkadőrködni. Kb. fél évig dolgoztam egy spanyol sorozatban, és ott a főszereplő színésznőnek voltam a dublőre. És verekedni kellett helyette, meg vívni, nagyon magány volt. Nagyon élveztem, nagyon szerettem. És nagyon hiányzik egyébként, hogy újra csináljam, és ezen dolgozok most jelenleg, hogy kaszkadőrként is és színészként is tudjak dolgozni. Budapesten voltam, amikor ebbe a dologba bekerültem, más jellegű, rengeteget statisztáltam, kiemelt szerepek, background színészet, tényleg rengeteg helyre, filmbe, reklámfilmbe jártam forgatni, nagyon szerettem. Emellett volt egy rendes állásom. Aztán 2014 volt, azt hiszem, amikor kimentem Angliába, ott laktam egy ilyen fél évet, dolgoztam, aztán hazajöttem Magyarországra, akkor megint ott el voltam, meg forgatni jártam, meg volt egy más jellegű állásom. Aztán kimentem Dániába. Dániában 4 évig voltam. Tavaly 2020 februárjában sikerült úgy intéznem a dolgaimat, hogy kiköltöztem az Egyesült Államokba, és jelenleg Floridában élek. Mindig is Amerikába vágytam. Nagyon sokat álmodoztam Amerikáról, Los Angelesről legfőképpen, hogy van egy Los Angeles és Hollywood, és akkor ott kaszkadőrködni, és nagyon izgalmas volt számomra így ezzel így álmodozni, meg terveket szőni, meg célokat kitűzni, és mondom, 2020 elején sikerült ezt megvalósítani, és Los Angelesbe költöztem.
Az akkori párom segített egyébként kiköltözni. Los Angelesben egyébként nem sokat laktam, vagy laktam. Mert pont ahogy ez a vírus helyzet kitört, úgy döntöttünk, hogy leköltözünk Floridába. Szerintem a legjobb döntés volt. Tavaly júniusban költöztünk ide, és júliusban el is tudtam kezdeni dolgozni, meg volt a munkaengedélyem, meg minden szükséges papírom ehhez. Mellette pedig építem a karrieremet. Még hónapokkal ezelőtt elkezdtem utána járni, hogy ez a film szakma hogyan működik itt Amerikában, mert ugye teljesen más, mint Európa, meg Magyarország. Elkezdtem networkolni, tehát hogy embereket megismerni, emberekkel beszélni erről, ügynökségeket keresni, akik képviselni tudnak, és van is most egy ügynökség, akikkel dolgozom, és általuk már volt néhány ilyen kisebb reklámfilmben lehetőségem szerepelni. Akartam valami tanulságot ebbe a videóba is beletenni, hogy ne csak magamról dumáljak, és az jutott eszembe, hogy ez az Amerikába akarok költözni dolog, szóval, hogy tényleg nagyon-nagyon régóta ide vágytam, és megcsináltam. Nagyon érdekes, mert voltak olyan időszakaim, amikor annyira görcsösen akartam ezt az egészet, és konkrétan így zokogtam órák hosszat, hogy fogom én ezt megcsinálni, tudod, jó? Teljesen így voltak időszak, amikor teljesen rá voltam feszülve, és volt egy pont, amikor valahogy el tudtam engedni ezt az egészet, hogy tudod mit, Dóri? Meg fogod oldani. Lesz, ahogy lesz. Még nem tudom, hogy hogyan, de megoldom. És akkor volt ez a pont egyébként, amikor valahogy így elkezdtek abba az irányba menni a dolgok. És milyen érdekes, nem, hogy így rá vagy feszülve valamire, ahogy így elengeded, meg lelazulsz vele kapcsolatban, így valahogy az élet is így kisimul, és minthogyha úgy segítene neked, és akkor így adná a lehetőségeket is. És nekem is ez volt, hogy így lelazultam, hogy oké, lesz, ahogy lesz, nem görcsölök rá, megcsinálom így, vagy úgy, vagy amúgy. Közben az is segített, hogy így össze tudtam rakni, hogy mik a céljaim, mit akarok elérni, és akkor valahogy tényleg az élet úgy alakult, mintha így segített volna nekem, hogy eljussak és megvalósítsam azokat a terveket, amiket kitűztem magam elé. Úgyhogy ezt mindenképpen tanulságként tudom leszűrni, hogyha rágörcsölünk a dolgokra, egyszerűen nem fog menni. Le kell lazulni, el kell engedni, és nem aggódni azon, hogy most hogy lesz. Amint elengeded, lelazulsz, egyszerűen sokkal kényelmesebbé válik a dolog, és akkor fog bejönni, akkor fognak tudni a lehetőséget megtalálni. Legalábbis ezt én így tapasztalom. A másik tanulság meg az, hogy soha nem tudhatod, hogy mikor jön a lehetőség szembe. Nagyon nyitva kell tartani az embernek a szemét, mert néha nem egyértelmű, hogy az a lehetőség most ott mit is akar. De nem szabad feladni azt, amit el akarunk érni. Most tök mindegy, hogy mi a célod, tök mindegy, hogy mit akarsz elérni. Ne add fel, mert soha nem tudod, hogy mikor jön veled szembe egy olyan lehetőség, ami segít neked elérni azt a valamit. Nekem is ez a lehetőség, hogy kiköltözzek, kb. Akkor jött, amikor nem számítottam rá. Legtöbbször egyébként a legjobb dolgok úgy történtek velem, hogy így tudod, így lazán kezeltem az életet, meg így nem paráztam rá, és akkor találtak meg a lehetőség, úgyhogy neked is ezt a két dolgot tudom tanácsolni. 1. Soha ne add fel a céljaidat, terveidet, mert sose tudhatod, hogy mikor jön a szembe a lehetőség, ami segíthet neked elérni azt. És 2. Ne parázz rá a dolgokra. Engedd el, légy laza. Laza vagyok!
mert minél jobban görcsölsz, annál nehezebbé fog válni elérni. Azt hiszem, ennyit akartam elmondani ebben a videóban, egy rövid élettörténet, meg próbáltam néhány tanulságot megosztani veled, amit én tapasztaltam, és ami segített nekem. Ismét köszönöm, hogy itt vagy, ismét köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ne felejts meg feliratkozni a csatornámra, és hogyha van bármilyen gondolatod, akkor írj egy kommentet. Viszlát a következőben!